Sziasztok! Ma a befektetési stratégiákat ismerhetitek meg. Érdemben nincs jobb vagy rosszabb, csak hozzád és a céljaidhoz jobban vagy kevésbé passzoló. Épp ezért akár többet is használhatsz, akár párhuzamosan is. Mivel a pénzt egy adott eszközbe valamilyen eredmény reményében teszel, vélhetően minél biztosabban szeretnéd elérni a célodat. Ebben segít téged a stratégia. Ez a várható eredmény több minden lehet. Ilyen például az értéken tartás, ami a pénzed vásárlóerejének megőrzését jelenti. Vagy éppen lehet a tőke gyarapítása is, hogy az időszak végén nagyobb vásárlóerővel rendelkezz, mint azt megelőzően. Bár a saját pénzedet úgy kezeled, ahogy éppen szeretnéd, egy dolgot viszont célszerű szem előtt tartanod. Annak érdekében, hogy eredményt érj el, egy-egy irány mellett legalább egy észszerű időtávon belül el kell köteleződnöd. Ha össze-vissza kezeled a befektetésedet, akkor az eredmény is össze-vissza lesz. Most, hogy az alapokat tisztáztuk, nézzük is meg, hogy melyek a leggyakrabban használt stratégiák, amelyek között te is megtalálhatod a neked valót. A sorban az első az aktív befektetési stratégia. Ez az egyik legismertebb és egyben leggyakrabban használt módszer. Ennek a lényege, hogy megfelelő piaci elemzés után te magad döntesz arról, hogy látsz-e növekedési potenciált az adott eszközben, és ha igen, akkor mekkorát. Majd ennek megfelelően hozol döntést arról, hogy éppen befektetsz abba az irányba. Ugyanez igaz akkor is, amikor a már megvásárolt eszközt el szeretnéd adni. Szintén megfelelő elemzés után mondod meg, hogy van-e még annyi lendület benne, hogy többet hozzon, mint bármely más irány. Felmerülhet a kérdés benned, hogy hogyan tudod aktívan kezelni a saját befektetésedet. Az első és egyben leginkább kézenfekvő módszer, hogy saját magad hozol döntéseket. Ezt természetesen mondani sokkal könnyebb, mint végrehajtani. Elvégre, hogyha nincsen meg a szükséges tapasztalatod, akkor szinte garantáld, hogy nem azt az eredményt kapod, mint amit szeretnél. A második lehetőség itt, hogy aktívan kezelt befektetési alapot választasz. Ez már egy fokkal jobb, elvégre itt azok, akik kezelik a pénzt, a szakma krémjei. Így nagy valószínűséggel sokkal jobban értenek az adott területhez, mint egy átlagember valaha is fog. Itt már csak a számodra megfelelő alapot kell kiválasztanod. Az, hogy melyik a megfelelő, az függhet a rendelkezésedre álló időtávtól és a kockázatvállalási hajlandóságodtól. Ha önállóan szeretnél választani, akkor amit mindenképpen nézd meg, hogy milyen befektetési politikával rendelkezik, és melyik területre fektet. A harmadik módja az aktív befektetési stratégia alkalmazásának, hogy privát bankár segítségét kéred. Azért hagytam ezt a legutolsó pontként, mert ehhez van szükség a legtöbb pénzre a részedről. Nyithatsz egy értékpapírszámlát vagy TBS számlát bármely pénzintézetnél, nyilván egyik sem fog elküldeni. De még ha egy ingatlan árát is viszed be hozzájuk, közel sem biztos, hogy foglalkozni fog veled a biztonsági őrön kívül bárki is. Nézzük meg, hogy mik az előnyei és a hátrányai ennek a stratégiának. Ennek az előnye, hogyha így kezeled vagy kezelteted a pénzedet, akkor szabadon dönthetsz arról, hogy melyik befektetésben látsz növekedési potenciált. Mivel szakértelem szükséges hozzá, így változékony körülmények között, vagy éppen teljesen új piaci területen is van lehetőséged szép eredményeket elérni. A hátránya pedig, hogy erőforrás igényes. Rá kell számolnod az időt és az energiát az elemzésekre, majd rendelkezned kell a megfelelő tudással ahhoz, hogy jó eséllyel válasz megfelelő befektetést. Ha ezzel te nem rendelkezel, vagy ha értesz is hozzá, de nincs rá időd, akkor pedig az idő, energia és szakértelem helyett a pénzedet kell erre áldoznod. Épp ezért az aktívan kezelt befektetési alapok jellemzően drágábbak, mint a passzívan kezelt társaik. Most, hogy megnéztük az aktív stratégiát, nézzük meg a skála másik végpontját. Valószínűleg kitaláltad, hogy most a passzív befektetési stratégia következik. Ez a módszer valamilyen előre rögzített mintát követ, jellemzően valamilyen arányt tart, vagy legtöbbször valamilyen indexet másol. Így működnek az indexkövető befektetési alapok is. Az így kezelt befektetésben a másolt mintával azonos súllyal jelennek meg a különböző befektetési eszközök. Ha ezek súlyozása az eredeti mintában változik, akkor automatikusan hozzáigazodik a befektetés is. Ha te magad is szimpatizálsz a passzív befektetési stratégiával, akkor a létező legegyszerűbb dolgod akkor van, hogyha kiválasztasz egy számodra is megfelelő indexkövető alapot. Ezzel ugyanis garantáltan passzív módon fogod kezelni a pénzedet. Talán feltűnt, hogy az aktív stratégiánál a befektetési alap a második volt. Most sem a feledékenység az oka annak, hogy az ETF-et vettem előre. Passzívan te magad is tudod kezelni a pénzedet, hogyha ugyanazokat az eszközöket megveszed, mint ami az általad preferált ETF-et alkotja. Más kérdés, hogy nem véletlenül örvendenek nagy népszerűségnek ezek az alapok. Ha saját magad kezdenél hozzá,
akkor az lassú és drága lenne. Azaz közel sem érhetnél el ugyanolyan eredményt. Viszont elmondhatnád, hogy te magad kezelted passzív módon a pénzedet. Ha ezt egyszerűsíteni szeretnéd, akkor ezt megteheted úgy, hogy egy adott arányt tartasz a befektetésednél. Vegyük a legegyszerűbb példát, hogy kiválasztottál magadnak egy kötvényt, meg egy részvényt, és úgy döntesz, hogy 50-50%-ban tartod ezekben a pénzedet. Ez nyilván nagyon sarkított példa, ezért mielőtt így döntenél, inkább gondold át. Visszatérve a példához, összesen 2 lehetséges forgatókönyv van. Mivel itt a két eszköz egymáshoz viszonyított aránya fontos, így az egyik forgatókönyv az, hogy valamelyik eszköz árfolyama emelkedik. Akár mind a kettő is, de itt azzal fogsz foglalkozni, amelyik jobban teljesített. Ekkor eladsz belőle, ezzel realizálod a nyereségedet. Természetesen csak olyan mértékben adsz el, hogy amikor a plusz pénzből a másik eszközből bevásárolsz, ugyanúgy fogod tartani az 50-50-es arányt. A B forgatókönyv, hogy az árfolyam csökken. Ekkor a magasabb árfolyammal bíróból eladsz, és veszel abból, aminek az árfolyama jobban csökkent. A leesett ár ugyanis vételi árfolyamot jelent, azaz olcsóbban kapod meg ugyanazt. A B forgatókönyv előnye, hogy az alacsonyabban levő eszköz visszaemelkedése után nagyobb nyereséget fog neked adni. Nézzük át az előnyöket és a hátrányokat is. A passzív befektetési stratégia előnye, hogy könnyen másolja a piaci teljesítményt. Egy megfelelően beállított algoritmus akár emberi segítség nélkül is működhet, így nem szükséges kifizetni az elemzőket, vagy éppen órákat tölteni az elemzéssel. Befektetési alapoknál vizsgálva a kérdést, az ETF-ek nagyságrendekkel olcsóbban tudnak működni, mint az aktívan kezelt társaik. Nyilván, hogyha van előny, akkor lesz hátránya is. A hátránya pedig, hogy rugalmatlan, már ami a pénzkezelés módját illeti. Egy már túlárazott értékpapír pusztán az ára és a még meglévő kereskedési tömege miatt fog nagyobb súllyal szerepelni egy adott indexben. Ha rögzített logika szerint kereskedsz, akkor abban az esetben is vásárolni fogsz vagy te, vagy az általad megvett ETF, amikor az aktívan kezelt alapoknál a befektetéskezelő szakemberek már inkább az eladás mellett döntenének. Sorban egy olyan stratégia következik, amely ugyan döntést igényel a részedről, de közel sem köti le annyira sok idődet, mint az aktív stratégia. Ez pedig nem más, mint a momentum kereskedési stratégia. A potenciális befektetési lehetőségek közül azok közelmúltban felmutatott teljesítmény alapján választasz. Ez annyit jelent, hogy a közelmúlt jelentősebb emelkedéseit követed le. Nézzük meg ennek a módszernek az előnyeit és a hátrányait. Az előnye, hogy nem szükséges a különböző gazdaság és földrajzi területek, valamint cégek egyenként történő elemzése. Ezzel jelentős mennyiségű időt és energiát spórolsz meg. A hátránya viszont, hogy mivel nem elemezted le a cégeket, így nem tudod, hogy mi áll pontosan az emelkedés hátterében. Emiatt nem fogod tudni, hogy meddig tarthat az emelkedés, és mikor célszerű kiszállnod. A momentum stratégiához hasonlóan elemzések nélkül működik az anticiklikus stratégia is. Annyi különbséggel, hogy itt pont fordítva fogsz dolgozni. Ez ugyanis a széles befektetői rétegekkel szemben kereskedik. Vásárol, amikor mindenki elad, és elad, amikor mindenki vásárol. Fontos a széles befektetői réteg hangsúlyozása. Ahol sok ember adott el, ott vélhetően később sok ember fog vásárolni is. Így nem okoz majd problémát a vevők vagy éppen eladók felkutatása. Ennek a módszernek az előnye, hogy amikor a tömegek döntenek az eladás mellett, annak erős árleszállító hatása van. Ezáltal jelentős árengedménnyel tud vásárolni. Ugyanez igaz fordítva is, amikor egy adott befektetési eszközt sokan keresnek, annak árfelhajtó hatása van. Ezt meglovagolva olcsóbban vehet és drágában adhat el, mint a normál piaci ár, mindezt komolyabb elemzések nélkül. A hátránya, hogy ezt alkalmazva nem fogod elemezni a folyamatokat, csak megfigyeled. Így pont a legelejéről fogsz lemaradni, akkor lépsz, amikor már elindult a folyamat. A vásárlásoknál pedig nem tudni, hogy meddig ragad bent egy-egy pozícióban a pénzed, azaz mikor lesz újra kereslet az adott eszköz iránt. A befektetési stratégiák közül a vedd és tartsd az egyik talán legkényelmesebb. Ezt buy and hold néven is ismerheted. Egy adott befektetési eszközt hosszú távon tart, akár sok éven keresztül is. Ez alatt ugyan árfolyam nyeresége nincsen, mert ez csak később az eladásnál esedékes, de mint befektető élvezheted az adott befektetési eszköz hozadékait is, például albérleti díjat, osztalékot, kamatot, bármit, már hogyha ez éppen értelmezhető. Ennek az előnye, hogy ha nem kereskedsz, nem is lesz kereskedési költséged sem. Lehet, hogy ez így nem hangzik soknak, vagy éppen profánul hangzik, de ezt is tekintheted egyfajta hozamnak. A másik előnye, hogy megfelelő eszközt választva és hosszú idő át tartva egy viszonylagos mélyponton szállsz be, így a jelentős árfolyamnyeresség szinte garantált, és még az újabb beszállási pontok keresése sem viszi az energiádat.
A hátránya viszont pont abból adódik, hogy hosszú távra kell tervezned. Itt évekre előre kell látnod, és kellő fegyelemmel kell rendelkezned ahhoz, hogy ne kelljen kényszerből kiszállnod félúton, vagy éppen ne csábulj el az első fellendülésnél. A másik hátrány, hogy ne egy olyan befektetési eszközt vásárolj meg, ami csak a veszteséget termeli.